Egy újabb vitatéma a hiperventiláció. Mióta a pánikkutatás a tudományos érdeklődés középpontjába került, a pánikroham lehetséges okaként mindig felmerül a hiperventiláció is, ami egyszerűen szapora, kapkodó légzést jelent. Ilyenkor az ember szinte zihálva vesz levegőt, és így több széndioxidot lélegez ki, mint amennyit a tüdeje elő tud állítani. Ezáltal felborul a vér oxigénellátását és a zavartalan anyagcserét biztosító egyensúly. Tartós hiperventiláció esetén alkalózis alakul ki, melynek során csökken a vér kalciumion koncentrációja. A kalciumion hiány következtében szédülés, émelygés, ajak, kar, illetve lábzsibbadás, súlyosabb esetben pedig az ajak és karizmok görcsös összehúzódása léphet fel. A hiperventiláció előbb említett következményei aránylag egyszerűen orvosolhatók, a betegnek mindössze egy zacskóba kell lélegeznie, ezáltal a kilélegzett széndioxidot újra belélegzi. A hiperventilációnak sokféle oka lehet. Testi okok mellett, amilyen az asztma, kiválthatja váratlan, esetleg rémület okozta felindulás is. Az orvostudomány korábban a rendszertelenné vált légzés okozta panaszokat is igazi szorongásrohamnak tekintette. Ma már tudják, hogy ez nem helytálló. Ezek a tünetek a testnek a vér felborult oxigén, széndioxid egyensúlyára adott tisztán organikus reakcióját mutatják. A hiperventilációt tehát már nem a pánikroham kiváltó okai között tartják számon. Abban viszont minden kutató egyetért, hogy a hiperventiláció igenis közrejátszhat egy-egy pánikroham kialakulásában. Elképzelhető tehát, és nem kevés pánikbeteg erősíti meg e tényt, hogy a páciens valami teljesen más okból hirtelen nem jut levegőhöz, mert mondjuk gyorsan szaladt, vagy egy hír hallatán elállt a lélegzete. Ha ilyenkor túl hevesen, kapkodva kezdi venni a levegőt, akkor kialakulhatnak nála a már említett tünetek. Tapasztalatai alapján azt hiszi, hogy egy újabb rosszulét van kialakulóban, és szabályosan belelovalja magát egy pánikrohamba. Ennyiben érvényes tehát a hiperventilációra, hogy kedvező tényező a pánikroham kialakulásához. Semmi biztosat nem lehet tudni? A fent leírt elképzeléseken kívül még sok más, organikus alapokon nyugvó hipotézis született a félelem kialakulásával kapcsolatban. Valamennyinek részletes leírása itt túl messzire vezetne. Egy valami azonban közös bennük, ez ideig egyetlen kutatócsoport sem talált egyértelmű adatot vagy bizonyítékot arra, hogy a pánikrohamnak kizárólag szervi okai lennének. Viszont több tanulmány szerzői is arra a következtetésre jutottak, hogy egyes családokon belül halmozottan fordul elő pánikbetegség. A statisztikákkal szembeni fenntartások mellett ezért joggal feltételezhető, hogy létezik egyfajta veleszületett vagy örökölt hajlam, diszpozíció a pánikbetegségre. Hogy ez a hajlam pontosan miben áll, az ma még teljességgel tisztázatlan. Az is lehet, hogy a neveltetés során rögzül az emberben. Ezzel megint csak ott volnánk a kitaposott információpályáknál az agyban. A gondolkodás nélkül nem megy. E nyilvánvaló testi diszpozíciók ellenére egyesek kapnak pánikrohamot, mások nem. Válaszul e kritikára a 60-as években amerikai tudósok kidolgoztak egy második, organikus kognitív szorongáselméletet. Ez szerint a félelmet két tényező határozza meg, egyrészt az idegrendszer vegetatív reakciója valamely testi kiegyensúlyozatlanságra, organikus, másrészt a testi tünetek gondolati úton történő feldolgozása és értékelése a megtanult értelmezési lehetőségek segítségével, kognitív. Azaz, a félelem egyszerűen azon múlik, hogyan értelmezi a páciens a tüneteit és hány nyomvonalat mutatnak fel az agyban lévő információs pályák. Ez az organikus kognitív megközelítés a biológiai és a pszichológiai modellek további kapcsolatán alapul. Ezzel ismét világossá válik. A modern szorongáselméletek nem lehetnek meg anélkül, hogy ne kölcsönöznének egymástól. A fejlődés egy szakokon átnyúló, többdimenziós modell irányába halad, melyek közül az első, napjainkban irányadónak számító, megközelítést a következő fejezetben ismertetjük. Az organikus magyarázatok bírálata. A biológiai modellek bírálata, amint már a különböző hipotézisek bemutatásánál megjegyeztük, lényegében két területet érint. Az első az a kérdés, vajon veleszületettek-e az organikus zavarok vagy az élet során betegség, illetve kopás által szerzettek, esetleg tanulás útján elsajátítottak? A másik kérdés, vajon valóban helytállóak-e a biokémiai kutatások eredményei?
Az organikus zavarok, az agyban lévő kapcsolási hiba eredetére vonatkozó kérdés annak felel meg, hogy mi volt előbb, a tyúk vagy a tojás? Számos érv szól amellett, hogy a kapcsolási hiba, azaz a tojás volt előbb. A pszichoszomatikus szemlélet szerint a lelki egyensúlyzavarok testi panaszokat okoznak, és hosszú távon szerveket is károsíthatnak. Ha az indokolatlan félelmet a lelki egyensúly megingására utaló jelnek tekintjük, akkor ugyanez érvényes rá is. E folyamat hatásmechanizmusát jól szemlélteti az automatikus kapcsolási körök, azaz az agyban lévő bejáratott információs pályák működését bemutató modell. Az előbbiekből következik, hogy a test funkciózavarai, amennyiben nem okoztak már valamilyen maradandó szervi károsodást, gyógyszerek helyett a lelki egyensúly helyreállítása révén szüntethetők meg. A gyógyszerek átmenetileg mindenképp csökkentik a tüneteket, és egyes esetekben megadják az alapot a pszichoterápiás kezelés megkezdéséhez. Ha azonban egyes szervek már gyógyíthatatlanul károsodtak, akkor funkcióikat rendszerint gyógyszerrel kell helyettesíteni. A biokémiai kutatások eredményeit illetően az utóbbi időben egy sor kétség merült fel. Némely kutatónak például azt vetették a szemére, hogy eredményeik nem is annyira egyértelműek, mint állítják. A becsvágyó tudósok csak azt látták, amit látni akartak, és figyelmen kívül hagytak minden olyan érvet, amely kétségbe vonta volna az adott kérdéssel kapcsolatban előre kialakított nézeteiket. Németországban elsősorban Jürgen Marggraf és Anke Eslers, a Marburgi Egyetem pánikkutatói utaltak többször arra, hogy már a kísérlet körülményei meghatározzák a végeredményt. Főként a laktát és a hiperventilációs elmélettel foglalkoztak. Arra a következtetésre jutottak, hogy a kísérletek során jelentkező pánikrohamok előfordulását döntően az befolyásolta, mennyire tájékoztatták a résztvevőket a kísérlet lehetséges következményeiről. Ha a kísérlet vezetője például megemlítette, hogy az infúzió pánikrohamot idézhet elő, a kísérleti alanyok csak úgy, mint a kontrollszemélyek észrevehetően idegesebben reagáltak, mint abban az esetben, amikor csak enyhén kellemetlen, sőt pozitív érzést ígértek nekik. A marburgi kutatók megfigyelései is azt a nézetet támasztják alá, hogy a pánikrohamok kialakulásáért inkább a kognitív folyamatok, azaz a gondolkodás a felelős, mint az esetleg pánikreakciót kiváltó infúziós oldat. Az esetleges szervi okok keresése tehát továbbra is egy puzzle-játékhoz hasonlítható. Minden esetre nagyon kicsi az esély rá, hogy a részecskék egymáshoz passzoljanak, és így módon meggyőző magyarázatot szolgáltassanak a pánikrohamok kizárólag organikus eredetére. De még ha ki is derülne, hogy a pánikrohamokat példának okáért a vegetatív és hormonális irányítóközpontban bekövetkezett kapcsolási hiba idézi elő, ettől még messze nem találnánk meg a rohamok okát. Tehát marad a bevezetésben feltett kérdés, vajon honnan a kapcsolási hiba? Ezzel szemben már jóval több sikerrel kecsegtet egy másik puzzle-játék, a különböző pszichológiai és biológiai magyarázatokat egyesítő pszichobiológiai modell, amelyet a következő fejezetben mutatok be. Pszichobiológiai megközelítésmód. A félelemnek többféle oka lehet, a páciensek mindig is tudták, vagy legalább érezték, ami most már a tudomány számára is nyilvánvaló, az indokolatlan, beteges félelemnek nem csak egy oka van. Az egyik páciensnél inkább eltanult félelmekről van szó, a másiknál bizonyos fájdalmas élmények elfojtásáról, a harmadiknál talán organikus zavarok, esetleg egy túlérzékeny receptőr lehet az okozó. Többnyire azonban nem egyetlen tényező felelős egyedül a pánikroham kitöréséért, hanem több körülmény együttesen. Így van ez számos más betegség esetén is, az influenza vírussal való kontaktus egymagában még korán sem okoz megbetegedést. Sok más körülménynek kell adottnak lennie ahhoz, hogy a vírus a szervezetben elszaporodhasson és influenzát okozhasson. Ilyennek számít a legyengült immunrendszer, ami például abból adódhat, hogy az illető az utóbbi időben túl sokat dolgozott, és nem ügyelt eléggé a tartalmas, vitamindús táplálkozásra, netán még a partner kapcsolatában is problémái voltak. Hasonló a helyzet a félelemmel is. Ezt időközben a szorongáskutatók egész sora belátta, és különböző pszichobiológiai vagy pszichorganikus modelleket dolgoztak ki. A pszichobiológiai vagy pszichorganikus jelző arra utal, hogy lelki és testi okok egyaránt közrejátszanak a kóros, kezelésre szoruló félelem kialakulásában. Különböző emberek, különböző kiváltó okok.
Catherine Shear New York-i pszichiáter, aki már több éve végez kutatásokat a témában, 1988-ban azt írta, hogy a beteges félelem, illetve pánik lelki és vagy testi sebezhetőségből ered. Különböző páciensek különböző modellek szerint betegszenek meg. Más szóval, minden ember máshogy érez, máshogy gondolkodik, máshogy reagál, röviden, más. A pánikrohamok témájában az utóbbi időben jelentősen szaporodó német tudományos irodalomban is egyre nagyobb tért hódít a sokdimenziós szemléletmód. Eset. Egy 30-as évei közepén járó férjes asszony, aki 2 gyerekével otthon van, élete első pánikrohamát egy buszon kapta meg néhány nappal azután, hogy kisebbik gyermeke is iskolás lett. Egy pillantás a páciens élettörténetébe nyomban megmutatja, hogy már évek óta egész batyura való terhet cipelt magával. Túlzottan gondoskodó és túlzottan aggályos anya oltalma alatt növekedett fel. Vidám, szófogadó gyereknek számított, aki sohasem mond ellent, a gyerek nagyon szerette az állatokat. Mindig is állatorvos szeretett volna lenni, ám az állatorvosi rendelőben végzett tanulmányi gyakorlat során rájött, hogy túlságosan megviseli a szenvedő, beteg állatok mindennapos látványa, és emiatt nem igazán alkalmas a pályára. Nem volt más választása, más szakma után kellett néznie. A frissen érett ségizett lány ezúttal a zenei tanulmányok felé kacsingatott. Tanárai is helyeselték a választását, de szülei azt akarták, hogy lányuk inkább úgymond valami kézzelfogható szakmát tanuljon, így lett belőle ügyvéd mellett titkárnő. Az irodában nagyon meg voltak vele elégedve, de ő nem szerette igazán azt a munkát. A munkahelyén ismerte meg későbbi férjét. Első gyermekük születése után nem ment vissza dolgozni. A háztartási munkát elvégezve esténként otthon gépelt, időközben önállósult férje számára. Ez így ment már több mint 10 éve. Mikor a második gyerek is iskolás lett, az asszony végre szeretett volna egy mélyet lélegezni. De így a fordítottját tette, az első olyan bevásárlóútja után, amikor fikánkoló gyerekek nélkül éppen csak elkapta a buszt, kifogyott a szúzból. Lerogyott az egyik ülésre és levegő után kapkodott. Úgy érezte, hogy a talaj rögtön kicsúszik a lába alól. Ez volt az első pánikrohama, amit aztán rövidesen a második, a harmadik és a negyedik is követett. Néhány hét elteltével már alig mert kimozdulni otthonról. Ennél a páciensnél az évek során több tényező gyűlt össze, s ezek összeadódva végül kiváltották nála a pánikrohamot. Sokat dicsért szó fogadása a gyerekkorban nem volt más, mint az attól való félelem, hogy összeütközésbe kerüljön a szülők elképzelésével, gátolt személyiségfejlődés. Ráadásul anyjától azt tanulta, hogy egy kislányra mindenütt veszély leselkedik, elsajátított félénk magatartás. Az a tapasztalat, hogy az állatok iránti túlzott együttérzése miatt nem érheti el a maga elé tűzött hivatást, nagy csalódást okozott és kételyt támasztott benne önmagával szemben, a kellő önértékelés hiánya. Az ügyvédi irodában egész egyszerűen kényszermegoldásból helyezkedett el. Gátolt önmegvalósítás. Miután férjhez ment és gyerekeket szült, egyszerre biztonságban érezte magát. Szükség volt rá, és többé nem volt ideje a saját igényein és addigi tapasztalatain morfondírozni. Aztán, amikor már a kisebbik gyermeke is, mondhatni, kint volt a házból, a lelke egyszer csak fellázadt és riadót fújt. Az addig felgyülemlett csalódások és félelmek pánikroham formájában utat törtek maguknak, amikor az asszony a buszban egy pillanatra megszédült. De mi van az organikus zavarokkal? Első pillantásra ugyanis semmi jele, viszont nagy valószínűséggel a kerülő magatartás járult hozzá az agorafóbia kialakulásához. A bejáratott információs pályák modelljének segítségével ezt meg is lehet magyarázni. A modell szerint a gondolkodás során bizonyos kapcsolási körök és információs pályák alakulnak ki. Minél gyakrabban ismétlődik meg ugyanaz a gondolatsor, annál gyorsabb a hozzá kapcsolódó parancsok lefutása. Az agy felismeri a kérdést és rögtön adja is a választ. Egy idő után ez automatikusan működik anélkül, hogy az embernek irányítani kellene vagy irányítani tudná. Az információs pályák bejáródtak, úgymond beidegződtek az agyban. Pontosan ez történhetett a pácienssel is. Kerülő magatartása révén már kellőképpen kialakulhatott nála a veszély, elhárítás kapcsoláskör.
Minél bizonytalanabbnak és kiszolgáltatottabbnak érezte magát a pánikrohamok után, annál gyakrabban léptek működésbe a kapcsolási körök. Míg nem végül automatikusan működtek. A bizonytalan helyzetnek már a legkisebb gyanúja beindította agyában a vigyázat-veszély-reakciót és kiadta a parancsot pániktünetek produkálására. Többdimenziós kutatás. A jövő reménye? A fenti példa jól mutatja, hogy több tényező együttesen pánikrohamokat eredményezhet. Persze nem feltétlenül. A pánikrohamok keletkezését magyarázó többdimenziós modellek még meglehetősen kezdetlegesek. De már az első próbálkozások azzal a reménnyel kecsegtetnek, hogy a jövőben a beteg ember áll majd a kutatás középpontjában, nem a megzavart organizmus. Minden orvosnak és betegnek tudnia kell, hogy a túlzott, beteges félelem elsősorban nem rombol, hanem inkább segít, mivel jelzi az embernek, hogy nincs rendben a lelki egyensúlya. Az érintettet nem büntetni akarja mulasztásáért és az elkövetett hibákért, inkább segíteni akar abban, hogy újból megtalálja az egyensúlyát. Egykori pánikbetegek mesélik el szenvedéseiknek és gyógyulásainak történetét. Marika 40 éves tanárnő. Marikát mindig valami megmagyarázhatatlan érzés kerítette hatalmába, valahányszor mozgólépcsőn közlekedett. A halkan zúgó, hatalmas erőt sejtető monstrum titokzatos félelmet váltott ki belőle. A mozgólépcső, különösen pedig az alagút később jelentős mértékben közrejátszott nála a pánikreakció kialakulásában. Mindez éjjel ezelőtt egy őszi napon történt. Akkoriban még csak pár hete élt Hamburgban. 13 évi együttélés után szakított a barátjával. Minél távolabb akart kerülni tőle, ezért maga mögött hagyta a biztonságot jelentő Ruhrvidéki kisvárost, ahol felnőtt és ahol a szülei, a barátai éltek. Hamburg mindig is tetszett neki. Mivel a szerencse is mellé szegődött és egy magániskolában rögtön talált magának állást, odaköltözött. Egy őszi délután anyját éppen kikísérte a vasútállomásra. Nagyon nehezére esett a búcsú. A pályaudvar hatalmas csarnokában furcsa érzés vett rajta erőt, és úgy döntött, inkább elgyalogol a következő metróállomásig, a Jungfernstiegig. Mire odaért, a benne lévő feszültség még mindig nem múlt el teljesen, amikor megpillantotta a végeláthatatlanul hosszú, mozgó lépcsőt, úgy döntött, hogy inkább liftel megy le a peronig, de még mielőtt elindult volna a szerkezet, egy férfi molesztálni kezdte. Még sikerült félrelöknie az idegent, aztán kiugrott a Liidből, és meg sem állt a Gánsemarkt téri metróállomásig. Egész végig az járt a fejemben, hogy feltétlen haza kell jutnom, de hogyan? A metróállomáson a fal és a peron fekete színű volt. Az egész olyan komor és nyomasztó látványt nyújtott, hogy csak fokozta a bizonytalanság érzetét, ezért végül inkább gyorsbusszal ment haza. Pár nap múlva szintén a főpályaudvar mozgó lépcsőjén állt, amikor a következő eset történt. A néhány lépcsőfokkal előtte álló idős férfi egyszer csak elveszítette az egyensúlyát. Odaugrott hozzá, és sikerült elkapnia esés közben. Az öreg azonban furcsán reagált a történtekre, ahelyett, hogy legalább megköszönte volna a segítséget, egyszerűen szó nélkül továbbment. Marika döbbenten bámult maga elé. Ez idő alatt minden nap metróval közlekedett az iskoláig. Sokszor heves szívdobogás, szédülés fogott el. Az emberek merev, maszkszerű arckifejezése csak fokozta bennem az érzést, hogy én csak egy idegen vagyok ebben a hatalmas városban. Vidéki ember lévén megszoktam, hogy ismerem minden szembejövő arcát. A nagyvárosi élmények egyszerűen letaglóztak. Marika eleinte keringési zavarokra gyanakodott, mivel az utóbbi időben már a szülővárosában is elfogta a rosszulét, ha kilépett a házból. Egy orvos is megerősítette a gyanúját, és az íróasztal fiókjából cseppeket vett elő, mondván, a magával egykorú nőknél gyakori az ilyen panasz. Marika egyszer sem használta a gyógyszert. Helyette viszont vérkeringésének felélénkítése ürügyén megivott egy pohárka pezsgőt, és ettől mindjárt jobban is érezte magát. Néhány héttel később, amikor éppen a havonta esedékes tantestületi megbeszélésre tartott, a metróban hirtelen úgy érezte, hogy rögtön elalszik. Most azonnal ki kell szállnom, különben elájulok, gondoltam. Azzal kiszállt a szerelvényből, visszaindult, és hazafelé menet első dolga volt egy üveg pezsgőt vásárolni magának. Másnap először és utoljára beszedett egy keveset a cseppekből, és metró helyett kocsival ment dolgozni.
Az út egy közlekedési dugóiról elhíresült, hosszú alagúton vezetett keresztül. Marikának összeszorult a gyomra, és az alagút közepén kitört rajta a pánik. Tisztán tudtam gondolkodni. Az járt a fejemben, hogy most mindjárt elveszítem az eszméletemet. Ösztönösen édesség után kutatott a zsebeiben, hogy kibírja még egy ideig. És amint azt gondolta, most mindennek vége, megpillantotta az alagút végét. A félelmet mintha elfújták volna. Az iskolában a kollégái mindjárt észrevették, milyen sápadt. Egyikük azt javasolta neki, hogy délután menjen el egy orvosnő ismerőséhez, de nem egyezett bele. Ezután hamarosan összeesett. Nem tudtam, merre van fent és lent. Képtelen voltam tájékozódni. Nem bírtam járni, de még a lábamon sem tudtam megállni. Azt hittem, hogy az előzőleg beszedett cseppektől ázzultam el. Mihelyt jobbra fordult az állapota, kocsiba ült és hazaindult. 2 kilométert sem haladt, amikor egy kereszteződés közepén újra elvesztette a tájékozódási képességét. Fogalma sem volt, hol van és hogy hol kell lekanyarodnia, de azt azért felismerte, hogy ilyen állapotban nem szabad vezetnie. Tudta, mit kell tennie. Visszatolatott a kereszteződésből egyenesen egy gyárudvarba, a sluszkulcsot a portás kezébe nyomta, és megkérte, hogy hívjon mentőt. Ehelyett mindjárt az üzemorvosi rendelőbe vitték. Az egész olyan volt, mint a horrorfilmeken. A rendelő falait világos zöld csempe borította, a szürkés arcú, szikár termetű üzemorvos úgy festett, mint egy morfinista kísértet. Marika beszámolt neki az iménti rosszullétéről, mire az orvos megmérte a vérnyomását, aztán a pulzusát, és megállapította, hogy minden a legnagyobb rendben. Marika kérte, hogy hívják fel az iskolában az egyik kolléganőjét, aki kisvártatva jött is érte, és egyből elvitte egy antropozófus doktornőhöz. Ez nagyon jó volt, mivel nem kaptam nyugtatót. A mélypontot végig tiszta tudattal éltem át. Marika ettől a naptól kezdve pánikszerűen félt elhagyni a házat. A doktornő fóbiás tünetekkel és keringési zavarokkal járó vegetatív túlterheltséget állapított meg nála. Kiírta és napi egy homeopátiás injekciót írt fel neki, amit minden reggel a rendelőben kellett beadatnia. Tulajdonképpen felőlem bármi lehetett az injekció hatóanyaga. Úgyis csak egy dolog segített rajtam, az, hogy minden reggel el kellett mennem a doktornőhöz, és ehhez muszáj volt legyőznöm magamban a pánikfélelmet. Véres verejtéket izzadtam. Az út oda-vissza 2 óráig tartott. Utána mintha kifacsartak volna. Gyakran előfordult, hogy csak állt a járda közepén, és nem tudta, merre menjen tovább. Pont én jártam így, akiről mindig mindenki azt mondta, hogy ez a Marika minden helyzetet meg tud oldani, mindent egyből képes átlátni. Ebben az időszakban megtanult valamit, amit addig nem tudott, segítséget kérni másoktól, megkérdezte az emberektől az utat, megkérte őket, hogy vezessék át az utcán, vagy hívjanak neki egy taxit. Időközben a lakótársai is észrevették, hogy valami nincs rendben vele. Marika ebben az időben lakóközösségben élt. A lakótársaim ebéd közben közölték velem, hogy aggódnak értem, de sajnos nem tudnak segíteni rajtam. Azt minden esetre felajánlották, hogy esténként tévézzek velük. Marika ezzel az ajánlattal sem tudott élni. Egy ideje ugyanis már a televíziót is képtelen volt elviselni, mivel nem tudta elhatárolni magát a filmbéli konfliktusoktól és érzelmektől. Napjait a szobájában töltötte. 2 hét után úgy érezte, nem bírja tovább. Reggel 6 órakor taxit hívott, és megkérte a sofőrt, hogy vigye el a pszichiátriára. A taxis csodálkozva kérdezte tőle, hogy mit keresne ott, mire Marika mesélt neki a problémájáról, és kikérte a véleményét. A férfi elmondta, hogy a klinika nagyon jó, egyik barátjának is sokat segítettek a rendelésen. A klinikán Marikát először egy zárt részlegbe vezették, ahol várnia kellett a vizsgálatokra. Ezért a várakozásért nagyon hálás vagyok, mert rájöttem, hogy a pszichiátrián nincs semmi keresnivalóm. Az ott kezelt betegek velem ellentétben már teljesen elvesztették a valóságtudatukat. Ráadásul előző éjjel éppen telihold volt, és emiatt a klinikán aznap rengeteg munka akadt. Marika a folyosó egyik beugrójában kuporgott egy széken, és türelmesen várt. Egy nővér haza akarta küldeni, de ő kijelentette, hogy innen csak akkor fogok elmenni, ha segítettek rajtam. Azzal könnyek között elmesélte a nővérnek, hogy idegösszeomlása volt, és jelenleg nem tudja, hogy és mint lesz tovább.
A nővér egy cédulát nyomott a kezébe, amin egy pszichológiai tanácsadó címe volt. Dél körül felbukkant egy fiatal doktornő. Odament hozzá, és ő is megállapította, hogy Marika nem klinikai eset. De mivel látta rajta, hogy nagyon zaklatott, nyugtatót írt fel neki. A történtek után Marikát a barátai magukkal vitték hétvégére az Északi-tengerre, ahol 2 napot végigaludt, és csak evés idejére kelt fel. A lakótársak azon az estén egy pszichiáter ismerősüket látták vendégül vacsorára, és beszámoltak neki Marika állapotáról. Az orvos rákérdezett a tünetekre, és azt üzente Marikának, hogy hívja fel. Hétfőn telefonáltam neki. Szerdára kaptam tőle időpontot, és elmentem hozzá az Ebbendorfi Egyetemi Klinika viselkedésterápiai ambulanciájára. Csütörtökön már el is kezdődött a kezelés. Mintha egyenesen nekem találták volna ki. A viselkedésterápia intenzív szakasza 2 hétig napi 6 órán át tartott. A hétvégék szabadok voltak. Marikának különféle gyakorlatokat kellett végrehajtania. Az első napon 2 terapeutával metrózott. Előbb 1, aztán 2, majd 3 megállót mentek, végül Marika egyedül utazott, és apró feladatokat kellett végrehajtania. A második napon a Messehallen metróállomás volt a gyakorlat színhelye, ami mélyen a földfelszín alatt épült, és ahol a mozgólépcsőnek nem látni a végét. Marika odalent állt a mozgólépcső előtt, és gátlástalanul sírt. Ott akkor minden előtört belőlem. Az éveken át tartó reménykedés, hogy a barátomnak talán mégis jelentek valamit, a magány, a csalódások és a szakítás. A velem lévő terapeuta egyre csak azt hajtogatta, szeretném, ha oda felmenne. Marika végül felment. Előbb a terapeutával, aztán egyedül. Az ezt követő napokban Marikával együtt felkerestek minden olyan helyét Hamburgban, ami szorongást válthat ki egy agorafóbiásból. Áthajtottak az Elba alagútján, a folyó felett átvezető hidakon, végigmentek széles utakon, nagy tereken, elmentek pályaudvarokra, csarnokokba, áruházakba. Marika a régi alagutat ezúttal nem is találta olyan rémesnek, viszont a felette lévő géptermet alig bírta elviselni. A város központjában fekvő hatalmas téren, a Rathausmarktont is keresztül kellett mennie. A terapeuták kérdésére, hogy hogyan oldja meg a feladatot, azt válaszolta, majd követek egy képzeletbeli vonalat? Arra kérték, hogy próbálja meg anélkül. Ha úgy érzi, hogy az ájulás kerülgeti, akkor álljon meg, és nézzen fel a tanácsháza előtt álló oszlop tetején lévő Hanza hajóra. Nagyon megszenvedtem azzal a feladattal, de végrehajtottam. Marika ezekben a hetekben megtanult úrrá lenni a félelmén. Ha bizonytalanság fog el, rögtön megállok, és igyekszem elviselni a kellemetlen érzést. Aztán felteszem magamnak a kérdést, valójában mi is fenyeget engem, végül pedig mi hamarabb megpróbálom visszanyerni a realitásérzékemet és megszólítani valakit. Ma már egyáltalán nem esne nehezemre az utcán megkérni egy idegent, hogy belekarolhatnék-e, mivel nem érzem túl jól magam. A 14 napos intenzív terápiát követően Marika már újra egyedül utazott az éjszakai vonattal svájci barátaihoz. De majdnem 1 év kellett hozzá, hogy teljesen tünetmentes legyen. Valahányszor úgy éreztem, hogy visszatér a félelem, kimentem a főpályaudvarra, és végigcsináltam a begyakorolt programot, mozgólépcsőztem, végigmentem a gyalogos felüljárón, és így tovább. A kezelés alatt döbbent rá, hogy mindez már jóval az idegösszeomlása előtt kezdődött. A félelem szisztematikusan alakult ki bennem. Marika apja a háborúban sok szörnyűséget élt át, és álmában kiabált a rémülettől. Merő tréfából megtanította a kislányát arra, hogy az alagútban, akár a katonák a lövészárokban, húzza be a fejét. Az anyja túlságosan féltette, és hogy ne történhessen vele baleset, megtiltotta neki a kerékpározást. Amikor később Marika már Münsterben tanult, akkor jelentkeztek nála a pánikbetegség első tünetei, de nem ismerte fel őket. Mindig akkor tört rám az az érzés, amikor hétvégenként kocsival hazaindultam. Alig hogy elértem a városból kivezető utat és feltárult előttem a környező vidék, leültem az út szélére és bőgtem. Szinte ugyanúgy alakult a helyzet, mint később Hamburgban. Ugyanaz a táj, ugyanaz az elszigeteltség. Marika akkoriban észszerű megoldást talált, többnyire vonattal utazott. Az gyorsabb, ráadásul még olcsóbb is. Ma már tudja, hogy akkoriban mi okozta a félelmét, barátja más városba költözött, és csak nagyon ritkán hallatott magáról.
Marika félt, hogy elveszíti, és Münsterben nagyon magányosnak érezte magát. Azon kívül szívesebben tanult volna más szakon. Csak a családja és a barátja kedvéért végezte el a tanárképzőt. De testi panaszai csak évekkel később jelentkeztek. Előbb Essenben, ahol tanári gyakorlatát töltötte és pár hónapig együtt lakott a barátjával, míg nem a férfi egészen váratlanul újra másik városba költözött. Marika röviddel azután, hogy egyedül maradt, éjszakánként heves szívdobogásra és halálfélelemre ébredt. Felkeresett egy szívspecialistát, aki megvizsgálta, de nem talált nála semmi rendelleneset. Akkoriban nem vallottam be magamnak, hogy a fájdalom és a félelem azért volt, mert újra együtt szerettem volna élni a barátommal. Ehelyett azt hittem, hogy még nem sikerült feldolgoznom apám halálát. Marika elment orvoshoz, amire a barátja elutasítóan reagált. Ugyan, ne jázd meg magad. Hisz nincs semmi bajod. Azt mondta neki, menjen el csoportterápiára, majd még hozzátette. Kislány, neked a pszichiáter vörös díványán lenne a helyed. Marika teljesen magára maradt, pontosan úgy, mint később a szakítást követően Hamburgban is, amikor elfogta a félelem. A kezelés elején Marika többször is megkérdezte a terapeutáktól, hogy szerintük van-e esélye a gyógyulásra. A válasz úgy szólt, hogy jobban oda kellene figyelnie a szervezete jelzéseire. Lassan megtanulta, hogy ne terhelje túl magát folyamatosan. Hosszú évekig ugyanis ezt tette. Mindig el akartam nyerni mások elismerését, mindig mindent a lehető legjobban akartam csinálni. Ami tulajdonképpen sikerült is, csak hogy a saját szükségleteimet ez alatt teljesen elhanyagoltam. Marika ma már komolyan veszi a szervezete jelzéseit. Tudja magáról, hogy nagyon érzékeny és nem bírja az állandó hajtást. Ha összesűrűsödnek a dolgok és meghaladják az erőmet, akkor rögtön visszavonulok. Ha esetleg egy napot még ágyban is fekszem és olvasok, utána tapasztalom, hogy szép fokozatosan megnyugszom. Egyszerűen nem látom be, miért kellene mindig hajszolnom magam. Marikának például a hét egyes napjain 2 iskola között kell ingáznia, és erre elég kevés ideje marad. Az autóval való kapkodás helyett inkább busszal utazik, közben szép nyugodtan átolvassa a következő 2 órája vázlatát, és kiegyensúlyozottan ér oda az iskolába. Azóta már azt is fontolgatja, hogy pályát vált, már idestova 20 éve tanítok. Magániskolába mentem dolgozni, ez volt az első önálló döntésem. De azt nem tudom biztosan, hogy mindig tanárnő akarok-e lenni. Azt ezután akarja kideríteni. Hova vezet az utam, még nem tudom megmondani, de nem félek tőle. És még valami egyre világosabbá válik előtte, egyetlen gyerek voltam. Már kiskoromban is féltem az egyedülléttől. Mindig nagy családról álmodoztam, ahol sok testvér él egy fedél alatt. A barátom családja ilyen volt. Ma már úgy látom, hogy szembe kell néznem az egyedüllét tényével. Az egyik barátnőm egyszer azt mondta, ahol a félelem, ott kezdődik a baj. Azt hiszem, igaza van, hisz az ember nem tud elmenekülni saját maga és a gyengéi elől.